Tudod, nőkkel nem igazán van szerencsém. Mondjuk nem is öltözök túl divatosan, meg ezért, hogy nem nagyon tudom visszahívni őket, mert mobilomon soha nincs egység. Pedig nem iszok. Max születésnap, névnap, keresztelő, bérmálás, ilyesmi. De akkor is méltósággal. Pedig érzelmes típus vagyok, abszolút. Meg a romantika az nagyon közel áll hozzám. Igen. Én is szeretek kefélni. Amanda tényleg jól kijött a szerencsétlenekkel. Vidáman telt az éjszaka. Öröm elégedett arcukat lát. Fia, kopnom. Mézes az állatköcsög gyerek. Köszönöm. Jó reggel. Többiek? Józsó azt sem fut valahol. Zorro meg a mamájával beszélget a sufni mögött. Lirika alszik? Jobb is, hogy ezt nem látja. Mit? Ezt a turbékolást. Gondolom este volt furúja szó is. És az is volt? De nem volt. Én nem emlékszem rá. Béka volt rengeteg. Intézzétek el ezt egymás között, jó? Picsám, nem bűnban, de ez magányosok klubja. Szerencsétleneknek. Kopom, valami baj van. Kenjek neked egy kenyeret? Barátság, faszom.